Kap be, hülye! Ezt hogy kövessem? Hol vagy? Várjál! Gyere lassan! Röpülj, ahogy tudsz! Idáig jó volt! Szép volt ez a háton. Igen? Háton fordulós. Éreztem, hogy kurvára nem volt szép. Ja, az tök mindegy, mert a háttérből semmi nem látszik, csak a kék ég volt, olyan, mint helysikor repült volna. Ráközelítettem, amíg lehet. Aha. Ha fúj a szél, akkor nincs bogár, ha nem fúj és lehet repülni, akkor meg bogaras.